bitch, I wanna party like Chris Farley. Na, sziasztok! Megyünk Siófokra Erik Norbén éhezőkiadást megnézni moziba. Eriknek mindjárt itt a busza, úgyhogy majd mindjárt találkozunk vele. Megy? Megy. Na, mindjárt ott vagyunk Norbér Szárszon, aztán megyünk Siófokra éhezőkiadást. Ja, tényleg Eriket közben főzöttem. Megvan minden. Siófokra. Nagyvárosi élet. Yeah. Gangsterségek van minden. Ja. Aztán kaptok egy véleményezést is a videóról. Ja. Ezt egy óránkkal még oda megyünk, amíg elkezdődik, negyed hétkor. Azt addig nem tudom, valamit csinálok. Majd jelentkezünk Norbival. Ja. Ciao. Jaj, de proli, mutasd! Várj! Menj vissza. Majd próbálok visszamenni. Na, elég proli, nem? Elég proli. Ja, amúgy közben összeszedtük Norbit. Azóta itt mit fog nekünk. Anyad! Mit akarsz megfogni? Nem tudom. Várj, ne! Várj, magasabbra! Csináld! Ó, nem látom. Hogy kell? Hát mondjad, hogy Várj, ne, maradj! minden ilyen lesz. Superman! Innen jelentkezünk Párizsból. Párizsból? A háttérben láthatjátok a Londonból. Ebben van a kezem. Sejfeltornyot. Ejletorony. Ejletorony. Hello. Két torony beszélget. Te is Eiffel. Eiffel vagy? Nem én. Nem, én Ejle. Én Siófok. Réfa Siófok. Ez gyönyörű. Ja, beszélj, Eriket egyszer ilyen látom az választékosan. Művész úr? Befejezte a legújabb művét? Hát igen, nagyon szép. Csak lett benne a barna, úgy érzem, ez egy ilyen mély hatású kép lett. Jó zenét, de szexik. Amiben very vízi lesz a kezed, very vízi. Not dry lesz, nem dry, de az lesz. Sóappal bekenjük, sóap. Jól elkenjük, utána megnyomjuk még egyszer ezt a szart. És így, plucs. Ennek ilyen vécés hanghatásokat. Utána, ha működne,
Akkor működjél már. Nem kell? Most a Lipa Stúdió kulturális percét láthatják. Micsoda? Feketén javítanak. Néger munkások javítanak fehér mezben. Ők nem focisták. Yeah! Na, akkor... Vigyázz csapda. God nicht Aberdeen. Londonból. Most megy? Most veszik? God nicht Aberdeen. Niche Aberdeen. Mi volt? Smoking J. Kiválasztott második rész. Kérem uram, a film első harmadát analizáltuk meg. Na, az első harmada persze ugyanúgy kezdődött volna a film vége. Szokásuk! A film ott kezdődik, hol a vége. Az előző film. Igazából az előző, hát Katnissről megtudjuk, hogy gégerákos, és nem tud beszélni, és a tüdejét. És csak ennyit tudott mondani. Nem, a film első harmada igazából egy ilyen felvezető rész volt konkrétan az egész szám. Unalmas, egy kicsit számomra bontatott volt. Én többet vártam a filmtől, sőt az egésztől is, nem csak az első egyharmadától. Az a baj, hogy csak a közepén volt akció, azt végezel lecseszünk. A vége meg túl kiszámítható volt, nem fog spoilerezni. Meg miért is lett vége? Egy ilyen pofét próbálsz. Ja, konkrétan én istenbabát tartott a kezébe, ami... Popcorn, ilyen kukoricát többújt. For example, amit ettünk ott. Jó, az akció jelentek és a látvány az nagyon jó volt, főleg így 3D-ben, mondjuk 2 óra alatt megfájdult a fejem tőle igazából, de ez volt a mai túránk Siófokon. Ja. És az éhezők viadala. Köszönjük mindenkitől. Sziasztok! Játsz a fuzis. Valamit mondjam már. Sziasztok! És akkor még én vagyok a meleg. Comment, like, subscribe. Nix Love Unity. Nix Love Unity. Nix Love Unity. Hashtag hágási. Love Unity. Nem tudok semmit. Na jó.